Olyan megoldást kell találnunk, amivel ugyanúgy kívül tartjuk az illegális migránsokat, de nem kell megfizetni ezt az 1 millió eurót. Ebbe tud segítséget nyújtani a V4-ek egyik-másik tagja, hiszen hasonló dolgokat tesznek, és akkor ezt most így hagyom. Ne zárjuk ki, hogy az ellenzék fog olyat jelölni, aki megtestesíti a magyar nemzet egységét, és meg tudjuk szavazni. Első csúcstalálkozójukat tartották a visegrádi országok Gödöllőn a Tisza párt választási győzelme óta. A 4 kormányfő közös sajtótájékoztatója után Magyar Péter miniszterelnököt a V4 kilátásairól, az EU bővítéséről és a 17. alkotmánymódosításról kérdeztük. Hosszú idő után ez egy új időszámítás Közép-Európában? Vannak erre utalóak, igen, én nagyon örülök, hogy összejött ez a csúcstalálkozó így nem sokkal a kormányalakítás után. Nyilván ehhez kellett egy jól sikerült varsói, krakkói, danszki út. A lengyel-magyar kapcsolatokat kellett helyre tenni ahhoz, hogy újra tudjon indulni, talán erősebben, mint valaha a visegrádi 4-ek együttműködés. Én nagyon örülök, hogy itt volt mind a 3 miniszterelnök, és ha bár röviden, de egy nagyon eredményes csúcsot tudtatunk magunknak itt ebbe a gyönyörű kastélyban. A Varsói úttal utalás tett arra, hogy a kétoldalú kapcsolatok is fontosak, és ez nyilván a másik 2 országra is igaz. Szlovákiával kapcsolatosan a kétoldalú kapcsolatoknak egyik érzékeny pontja a Benes dekrétumok ügye. Szó volt erről, és hogyan látja megoldhatónak ezt a kérdést, úgy, hogy ez valóban a V4 együttműködését segítse? Hát akkor hagyj kezdem a másik országnál, Csehországnál, mivel most ugye amellett, hogy egy visegrádi 4-ek csúcstalálkozó volt Gödöllőn, egy bilaterális cseh miniszterelnöki látogatásra került sor. Tehát most a szlovák miniszterelnök nem bilaterálisan volt itt, viszont Andrej Babiš cseh miniszterelnök igen, ugye vele kezdtünk egy 1,5 órás, először 4 szemközt, és aztán a kollégákkal együtt egy egyeztetésre. Ez egy államközi találkozó volt. A másik 2 miniszterelnökkel a V4 keretében találkoztam, tehát mi most nem egyeztettünk Robert Fico szlovák miniszterelnökkel a kétoldalú kapcsolatok kapcsán, akár Benes dekrétumokról, akár másról. Múlt héten csütörtökön volt egy nagyon rövid, utaltam is már rá, egy 4 szemközti megbeszélésünk, ahol abban maradtunk, hogy majd egyeztetünk. Abban maradtunk, hogy mindkét országnak érdeke rendezni ezeket a problémákat, mindkét miniszterelnöknek is érdeke, ezért a lehető leggyorsabban találkozni fogunk, vagy Pozsonyban, vagy Budapesten, és ezeket rendezzük, de ma erről nem beszéltünk. Elválasztható ennek a kérdésnek a rendezése attól, hogy a V4 olyan együttműködéssel működjön, ahogyan ez a sajtótájékoztatón volt, hiszen most ez nem csupán egy történelmi kérdés, hanem a mai napig a Benes dekrétumok alapján tulajdonviszonyok egyes esetben változnak meg a szlovák állam kezdeményezésére. Beszéltem erről eleget, úgyhogy szerintem tudom, miről van szó, és mind a kampányban, mint azóta is, hogy ezek nagyon fontos, érzékeny kérdések, amiket rendezni kell a magyar-szlovák kétoldalú kapcsolatokban. Ezt tudja a szlovák miniszterelnök is szerintem. Én is elmondtam neki, amikor találkoztunk 10 percre Brüsszelben, hogy a föld elkobzások kártalanítás nélküli elvétel ügye, illetőleg az igazságot vagy a véleményt kimondók börtönnel fenyegetés, az nem elfogadható az Európai Unióban. Ezeket a kérdéseket rendezni kell. Ezek összefüggenek a Benes dekrétumokkal, és ugye az egy tágabb, sokkal súlyosabb és mélyebb kérdés, amit nyilván több idő lesz tisztázni és akár megváltoztatni dolgokat. Ezt tudja a szlovák miniszterelnök is, de ettől függetlenül a V4-eknek működnie kell. A visegrádi 4-ek együttműködése Szlovákiának is érdeke, Lengyelországnak, Csehországnak és Magyarországnak is. Én magam diplomatakoromból emlékszem rá, a szlovák, a lengyel és a cseh miniszterelnök meg jóval korábbról emlékszik rá miniszterelnökként, hogy mennyire fontos egy működő visegrádi 4 együttműködés, hogy mennyivel könnyebb és több dolgot lehet elérni együtt, mint külön-külön Brüsszelben, vagy akár más téren. Tehát függetlenül attól, hogy vannak bilaterális különbségek, érzékenységek, nem csak Magyarország és Szlovákia között, a többi ország között is, attól függetlenül a visegrádi 4-nek működnie kell, és szerintem mindannyiunknak az az érdek, hogy működjön. A bilaterális különbségeket és érzékenységet pedig tisztázni fogjuk, és én remélem, hogy rendezni is. A migrációs paktumról is szó volt, amiben viszont nagyon úgy tűnt, hogy kétségtelenül egyetértés van, legalábbis ami a kifogásokat illeti a már meglévő szöveggel szemben. Korábban említést tett arról, hogy sok más ország sem elégedett a jelenlegi szövegezésével a migrációs csomagnak, és azt is említette ön, hogy az 1 millió eurós büntetést, amit az Európai Bíróság szabott ki Magyarországra, ezt is sokan sokalják. Tudnak a V4-ek segíteni abban, hogy ennek a bírósági döntésnek a felfüggesztése lehetővé váljon? Valóban, nem csak hogy sokalják, hanem igazságtalanan tartják nagyon sokan azt, hogy egy teljesen
megújult, eltérő jogi környezetben, politikai környezetben Magyarországnak fizetnie kelljen 1 millió eurót, miközben más országok ugyanazt teszik, ugyanúgy járnak el, mint Magyarország, és nekünk nem kell fizetni. Pont ebben a teremben tartottuk az egyeztetésünket, és valóban segítséget kértem, és ajánlottak Magyarországnak. Önmagában felfüggeszteni nincs lehetőség az európai jog szerint, európai bírósági ítéletek végrehajtását, vagy ilyen díjfizetést, megoldást kell találnunk, egy olyan megoldást kell találnunk, amivel ugyanúgy kívül tartjuk az illegális migránsokat, de nem kell megfizetni ezt az 1 millió eurót. Ebbe tud segítséget nyújtani a V4-ek egyik-másik tagja, hiszen hasonló dolgokat tesznek, és akkor ezt most így hagyom. Beszélt az Európai Unió bővítéséről is, de ott konkrétan csak a nyugat-balkáni országokat említette. Szándékosan nem volt benne a felsorolásban Ukrajna és Moldova? Hát én azt gondolom, hogy nagy különbség van olyan országok között, amelyek egy évtizede, vagy több mint egy évtizede jelentkeztek az Európai Unióba, rengeteget tettek. Van olyan ország, amelyek a nevét megváltoztatta, vagy az alkotmányos berendezkedését, vagy nagyon sok minden, tényleg nagyon sokat tett, tárgyalt, és azok között, akik mostanában jelentkeztek. Úgyhogy ezért nem került sor. Mind a négy országnak, mind a 4 visegrádi országnak abszolút prioritása nyugat-balkáni országok, Szerbia, Észak-Macedónia, Albánia, Montenegró csatlakozása. Mi úgy véljük szerintem mind a 4-en, hogy Montenegró szinte készen áll a csatlakozásra. Tehát jó lenne, hogyha 2028-ban az Európai Unió 28. tagállama Montenegró lenne. Erről beszéltünk. Egyébként más Moldova esete is, és más Ukrajna esete is, és ezt nem hiába együtt kezdték, nem csak mi mondjuk, ugye van egy ilyen elválasztási lehetőség, hogy oké, hogy egyszerre kezdték meg, egyszerre nyitották meg az első klasztert, de innentől fogva nem kell együtt haladniuk. Úgyhogy volt ennek oka, egy prioritása a V4-nek a Nyugat-Balkán országok csatlakozása. A Koala csoportnak kedden volt egy ülése, amelyik az Európai Uniós csatlakozásról bővítéssel foglalkozik, és itt a 27 tagországnak egy levelet kell küldeni, állásfoglalást arról, hogy támogatják-e a csatlakozás folyamat megkezdését, és Magyarország egyenlőre egyetlenként ezt a levelet egyelőre nem írta alá Ukrajnát illetően. Ennek mi lehet az oka? Hát az, hogy nem írtuk alá. De milyen megfontolásból, hiszen a csatlakozási tárgyalás megnyitásához Magyarország hozzájárult? Az első klaszter megnyitásához, igen, de ugye 6 klaszter van, 35 fejezet, csatlakozási fejezet, és én nem látom túl sok értelmet, és ezt világossá tettem az Európai Unió csúcsértekezletén is, hogy amikor 2 hete sincs még, hogy megnyitottuk az első klasztert, még meg se száradt a tinta rajta a magyar jóváhagyáson, és akkor megnyitunk egy másikat. Más országok pedig éveket várnak arra a Nyugat-Balkánon, hogy egy újabb klasztert megnyissanak. Ez nem tűnik sem fairnek, sem igazságosnak, sem eredmény alapúnak. És ugye megállapodtunk abban a merit-based, úgy mondja az angol, az európai csúcson az állam és kormányfőkkel, hogy teljesítmény alapján folyik, mint eddig minden bővítési, csatlakozási folyamat. De szerintem senkit ne vezessen félre az, hogy most ebben a munkacsoportban egy technikai szinten Magyarország volt az egyetlen, aki ez nem járult hozzá. Itt a teremben sem mindenki támogatja ezt a metódust, ami most folyik, és ennek még lesznek lépcsőfokai, nagyköveti értekezlet, kormányközi konferencia, és majd ki mikor fog előbújni a bokorból, mint partizán, és elmondani a véleményét. Én azt mondom, hogy Magyarország ebben nincs egyedül egyáltalán. Továbbra is van egy közeli esélye annak, hogy ön találkozzon Volodymyr Zelenszkijjel? Hát én nyitott vagyok erre a találkozóra. Egyetlen egy kérésünk van, hogy ez Beregszász csodálatos városába történjen meg. Amint erre sor kerül, amint ezt az ukrán elnök vagy az ukrán fél be tudja építeni a programjába, akkor szerintem sor fog kerülni a találkozóra. Gyorskedjünk meg a 17. alkotmánymódosítással kapcsolatosan. Egy 12 éves határt húztak meg a tervezet szerint a képviselők esetében is. Ez egy meghatározó döntés, amely a kampány alatt nem hangzott el. Mikor merült föl, hogy ezt a korlátozást is érvényesíteni kellene? Ugye mikor? Amikor a más viszont fölmerült a kampányban, és vállalást is tettünk rá a miniszterelnöki ciklus 8 évben történő maximalizálására. És amikor ezt bejelentettük, akkor annyi, de annyi megkeresést kapott a kormány és a TISZA, hogy ezt ki kellene terjeszteni az országgyűlési képviselők, akkor elkezdtük megfontolni. És félreértés ne essék, mi nem vezetünk be semmit egyeztetés nélkül, ezért is van az alaptörvény 17. módosítása most társadalmi egyeztetésen.
a kormány.hu-n bárki elérheti ezt a javaslatot. Ez nem volt szokás az előző kormány 16 éve alatt. Mi nem 100 milliárd forintokból tartunk felesleges nemzeti konzultációnak hazudott dolgokat, 100 milliárdokat elköltve úgy, hogy olyan kérdésekről, amit egy bekötött szemű plüsmajom is meg tud válaszolni, hanem valódi kérdéseket teszünk föl, az egész konkrét javaslatot föltesszük a kormány.hu-ra, és várjuk a véleményeket. És pár óra alatt több mint 3000 vélemény érkezett, konkrét vélemény, arról, hogy valaki 8 évben szeretné ezt korlátozni, arról, hogy az Alkotmánybíróság átalakítását másképpen szeretné csinálni, vagy a kúria elnökének a visszahívását. Láthatóan érdekli az embereket a közjogi berendezkedés is, egy alkotmányos reform is, úgyhogy én nagyon büszke vagyok, és azt is elmondtam, hogy meg fogjuk fontolni ezeket a javaslatokat, hogyha a többség esetleg a 12 évet le akarja vinni 8 évre, vagy úgy gondolja, hogy az alkotmánybírósági reform ebben a formájában nem elég, hanem 12 évről 9 évre le kell vinni esetleg az alkotmánybírói mandátum hosszát, akkor ezt is meg fogjuk fontolni. És érkeztek olyan észrevételek is, vagy kérések, amik nem szorosan kötődnek az alkotmányreformhoz. Sokan javasolták azt, hogy vonjuk meg azon köztársasági elnököktől az élethosszig tartó juttatásokat, akik nem töltötték ki a teljes ciklusukat. Vagy vonjuk meg a volt köztársasági elnöktől azt a lehetőséget, hogy több milliárd forint közpénzen kapjon egy gyönyörű villát. Ezeket is meg fogjuk fontolni. Szóval nagyon hasznos a társadalmi egyeztetés, mindenkinek ajánlom. Említette a köztársasági elnököt, és azt is, hogy augusztus 20-ára már más köztársasági elnöke lesz Magyarországnak, és ezt egyelőre a parlament fogja választani, de utalt rá, hogy ez lehet akár egy Tisza-szigetes tag, vagy akár a kormánynak a tagja, jelenlegi kormánynak a jelenlegi tagja. Nem lenne... A jelenlegi kormánynak csak jelenlegi tagja van, mert Bincsak volt miniszterek. Kétségtelen. Nem fog átverni, és megzavarni sem, pedig már majdnem 11 óra van este. Igen. Nem lenne jobb üzenet akár a Tisza pártól és a kormánytól távolabb álló köztiszteletnek örvendő személyben gondolkodni erre az esetre? De én nem mondtam, hogy Tisza-sziget tag lesz, vagy hogy kormánytag lesz. Azt mondtam, hogy bárki lehet. Én annyit mondtam, hogy egy Tisza-szigetektől teljesen független, a kormánytól teljesen független jelölt is lehet rossz elnök, és egy kormányhoz közel álló és a Tisza-szigetekből érkező jelölt is lehet nagyon jó elnök. De nincs eldöntve, nekem nincs konkrét név a fejemben, és szerintem a pártelnökségének és a frakciónak sem, és a szigeteknek sem. Először, akkor megyünk át a hídon, amikor odaértünk. Először eltávolítjuk közösen a magyar emberek akaratának megfelelően a jelenlegi elnököt, és utána jelölünk egy újat, és jelölhet más is. Ne zárjuk ki, hogy az ellenzék fogja jelölni, aki megtestesíti a magyar nemzet egységét, és meg tudjuk szavazni. Én ezt tudom mondani, és ez valóban egy ideiglenes megoldás, mert ahogy ön is említette, lesz egy alkotmányozási folyamat, ami legalább egy évig tart, oda tényleg be kell vonni mindenkit. Olyan alkotmányt szeretnénk Magyarországnak, amit elfogadnak az emberek, elfogadnak a hatóságuk, amit közösen készítünk, közösen írunk, nem Gulyás Gergely és Száj József és Orbán Viktor egy tableten 2 hónap alatt, hanem mindenki, és a végén jóvá hagyja egy népszavazás. Én gondolom, ez mindenkinek érdeke, addig kell egy ideiglenes megoldás, és fogunk jelölni. És utána akár egy közvetlenül választott is lehetséges? Abszolút, de ezt tegnap is elmondtam, hogy ez nem tőlem függ. Én azt gondolom, hogy nagyobb esély van arra, hogy egy alkotmányozási folyamat végén az lesz a döntése a magyar népnek, hogy közvetlenül válasszuk a köztársasági elnököt, de ez rengeteg mellék feltétel is tartozik, akkor lehet, hogy módosítani kell a hatásköreit a köztársasági elnöknek. Unzó Vejter, Unzó Ford, köszönöm a lehetőséget, jó éjszakát! Köszönjük szépen!